Helyezkedj el kényelmesen, hunyd le a szemed, lélegezz mélyeket, számolj el 4-ig a belégzésnél, 1, 2, 3, 4, és számolj el 6-ig a kilégzésnél, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mélyítsd a légzésed, érezd, hogy megpihen a tested, és tudd, hogy biztonságban vagy. Érezd, ahogy ellazulnak a lábaid, ellazul a medencéd, a törzsed, a vállak, karok és kezek, megpihen a nyak, megpihen a fej, megpihennek az érzékszervek, és most már hagyd a külvilág gondjait, engedd el, és hozd a fókuszt a magadra, az itt és mostra. A következő percekben, amennyire csak lehet, elengedjük a szorongást. Érezd, hogy minden olyan helyzet, ahol egyedül érezted magad, rengeteg szeretettel feltöltődik. Megnyugodhatsz, magad mögött hagytad az egyedül vagyok érzését. Minden olyan helyzetre, ahol azt érezted, hogy kevés vagy kudarcot fogsz vallani, rengeteg szeretetet küldünk, és most már megnyugodhatsz, magad mögött hagyhatod ezeket a régi mintákat. Tudd, hogy elég vagy, elég jó vagy. Lásd magad előtt, ahogy a szorongásod feloldódik, és könnyedén el tudod engedni. Energetikailag a helyére érkezik az erő érzése, az optimizmus érzése és a sikeres vagyok érzése. És most kérlek, hangolódj rá,
hogyha itt és most ebben a pillanatban bármilyen üzenetet kaphatnál az univerzumtól, mi lenne a világon a legmegnyugtatóbb számodra? Képzeletben lásd, ahogy megkapsz egy levelet, egy nagyszerű hírrel, vagy egy e-mailt, és ez az üzenet számodra itt és most legmegnyugtatóbb hírt fogja tartalmazni. Most figyeld meg, ahogy kibontad ezt a levelet, vagy megnézed ezt az e-mailt, és lásd a képzeletbeli szemeiddel ezt a megnyugtató hírt, ezt a megnyugtató üzenetet, és hangolódj rá. Már itt van. Már megérkezett, és érezd, ahogy megnyugszol. Fogalmazd meg magadban, hogy ebben a megnyugtató üzenetben mi volt számodra a legnagyobb szeretetérzés. És most kérlek, hangolódj rá, hogy ebben a megnyugtató üzenetben mi volt számodra a legnagyobb öröm érzés. És most haladunk tovább. Mit gondolsz, mit érzel? Létezik még ennél is megnyugtatóbb üzenet, amit kaphatsz? Történhet veled ennél is megnyugtatóbb dolog? És most kérlek, hangolódj rá, hogy mi az, ami még megnyugtatóbb lenne számodra. Képzeletben lásd, hogy erről is megkapod az üzenetet. Itt van, megérkezett. Az életed része ez a megnyugtató üzenet. És most fogalmazd meg számodra, hogy amikor mindez megtörténik és megvalósul, mi a legnagyobb szeretet számodra. És mi a legnagyobb öröm számodra mindenben. Folytasd magadban ezt a folyamatot, és figyeld meg, hangolódj rá, hogy el tudsz-e képzelni még az előbbieknél is megnyugtatóbb üzenetet. És amikor mindezt megkapod, abban mi a legnagyobb szeretet, és mi a legnagyobb örömérzés számodra. Folytasd a sort egészen addig, amíg azt érzed, hogy már elérted
a létező leges-leges legmegnyugtatóbb üzenetet, eseményt, ami csak történhet veled. Megerősítésként pedig érkezik megnyugtató világban élek. Körbevesz a megnyugtató energia. Érdemes vagyok arra, hogy nyugodt életet élhessek. Képes vagyok mozgósítani az erőmet, és ha tetszenek ezek a megerősítések, csak mondj egy igent magadban. Tudom, milyen érzés, hogy bátran elindulok a sikerek felé. Lehetséges és biztonságos számomra, hogy nyugodt életem legyen, miközben sikeres vagyok. Minden rendben van veled. Minden rendben lesz veled. Minden rendben van az életedben, és minden rendben lesz az életedben. Minden, ami most esetleg nehéz, vagy nyomaszt, meg fog oldódni. A problémák elmúlnak, a helyükre pedig siker fog érkezni az életedbe. Miközben haladsz előre, feladataid megoldásában, folyamatosan tudd, hogy minden rendben van, és rendben is lesz. Nyugodt és sikeres napokat kívánok neked. Köszönöm, hogy együtt teremtettünk.